Fikum, családikum, ikum, pikum, taládikum. Gabika, hát te ki? Hát te ki vagy? Harcicó voltam, de most megkértél. Csak négy, Alita. Bemutatlak a királyapámnak. Szépen menjetek, mutassátok be a feleséget. Menjetek, Gergő, királyapám. Csipta meg azt. Nagyon szép. És a felhívtam Édesapám, csipta meg azt. Ő a legszebb. És ma tartsa meg a lakodat. Márosával álljon. Menet irányba, hol vagy? Rádi, rádi, rokodály, téged hívlak táncba. Nem mehetek barátom, mert a lovam sánta. Sánta lovam garipám, sízik a mezőbe. Szép asszony szeretőm, lakik Debrecenbe. Olyan a cipője, muzsikál a sarka, olyan fejkötője, hogy az eget hajtja. Én más cselekszem, megházasodom, feleségem dolgozik, magammal úszom. Rádi, rádi, rokodály, téged hívlak táncba. Nem mehetek barátom, mert a lovam sánta. Sánta lovam paripám, csízik a mezőben. Szép asszony szeretőm, lakik Debrecenben. Olyan a cipője, muzsikál a sarka, olyan főkötője, hogy az eget hajtja. Én azt cselekszem, megházasodom, feleségem dolgozik, magammal úszom. Eszterláncra nagy Eszterlánc, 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 cicérna, füle-müle, Eszterlánya, fordulj angyalgódra. Eszterlánc, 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 cicérna, füle-müle, Eszterlánya, fordulj angyalgódra. Álljatok ide szépen, ide álljatok drágám, ide. Ahó! Így, szembe a közönséggel állunk. Így, tessék. Kedves Szüleink, köszönjük, hogy ilyen szép óvodáskor biztosítottatok nekünk. Köszönjük azt a sok jó és a szeretetteljes gondoskodást, amit tőletek kaptunk. Ígérjük, hogy mindent megteszünk, hogy sikeres kisiskolások legyünk, és büszkék lehessetek ránk. Azt a sok jót, amit kaptunk, meghálálni, hogy lehet. Kérdeztük a lerágot, kérdeztük a levelet, nem feleltek, de a virág felénk intett vidáman, amit a szó el nem mondhat, itt van egy szál virágban. Várjatok, még egy picit. Még egy picit.
Értem jöttél, útkorából felemeltél. Köszönöm, hogy életemnek új értelmet adtál. Köszönöm, hogy segítettél, a bajban nem feledtél. Köszönöm, hogy megérezted, szükségem van rád. Köszönöm, hogy erőt adtál, bánatomban vigasztaltál. Köszönöm, hogy hozzám mindig türelmes voltál. Köszönöm, hogy elviseltél, lehetetlen sosem kértél. Köszönöm, hogy megértetted, szükségem van rád. Épp hogy elindultam, aztán kettő lettem, épp hogy megszülettem, 3 évet éltem, én voltam, nem értem, 4 esztendős múltam, nem volt semmi múltam, éven száma 5 lett, nem volt bennem ötlet, de most 6 éves vagyok, és okos vagyok, nagyon-nagyon, így annak egyetésről. Így aztán ezt a volt, Már soha el nem hagyom. 6 esztendős fiú, 6 esztendős lányok, búcsúzóhoz én is minden jót kívánok. Húgócsika helyett, folyós örülzóra, azzal induljatok iskolába holnap. Nem jöttök már óvodába, iskolások lesznek, játékhelyek számokkal, könyvekkel ismerkedtek, megtanultok betűt írni, pocakos létkód át, rajzoltok szép színes képet, hangegyekből kottát, azért mi sem húslakodunk, itt a mackós labda, jövőre megtalálkozunk az iskola padban. Bori Zsolt. Kézről kézre, amikor először jöttem óvodába, csak néztem, félre-szét, a világért el nem engedtem édesanyám kezét. Pedig már jött az óvónéni, szépen megfogta a kezemet, megérezte, hogy kis szívem remegett. Aztán vidám pajtások jöttek, körültáncoltak hirtelen, kezem két elől megragadták, és elszaladtak velem. Pár napja az óvodában várt rám egy kedves üzenet, össze a tanítónéni fogja majd a kezemet. Hívjanak engem kézről kézre, a féltő jóságos kezem, talán majd egyszer